Szeretettel üdvözlök mindenkit, ha nem halljátok, szóljatok. Először is szeretném bejelenteni, hogy a műsor után valamint nagyon finom házi füstölt korbászt kapható Körér Katinál, vagy Áginál. Azon kívül szeretném üdvözölni Pintér Erikát, aki látogatóban van itt Magyarországról, és eljött az ünnepségünkre. Akkor megkezdjük az ünnepséget. 1848. március 15-ére emlékezünk. Magyarország törvénybe iktatott nemzeti ünnepei között a legrégibb március 15-e az 1848-49-es forradalom és szabadságharc kezdetének, a modern, parlamentáris Magyarország megszületésének napja. Magyarország a 19. század elején a Habsburg birodalomhoz kapcsolt állam volt. A magyar nemesség, köztük Széchenyi és Kossuth már az 1820-as évektől látta, hogy a birodalmon belüli gazdasági és politikai önállóságra van az országnak szüksége. 1848 első hónapjaiban Európa számos városában forradalmak törtek ki. Ez kedvező feltételeket teremtett ahhoz, hogy Pesten is a márciusi ifjak, egy főleg értelmiségi csoport, írók, költők, az utcára vonuljon a magyar nép követeléseivel, amit 12 pontban foglaltak össze. Petőfi Sándor elszavalta a nemzeti dalt. Néhány óra múlva már több tízezeres tömeg vonult az utcákon. A bécsi udvar kénytelen volt az országgyűlési követeléseket elfogadni, amelyeket áprilisi törvények néven szentesítettek. Gróf Batthyány Lajos vezetésével létrejött az első független magyar kormány. A győztes forradalmat követő szabadságharcot sajnos, mint történelmünk során több ízben, múltban és jelenben, nemzetközi összefogással és óriási túlerővel leverték. 1848. március 15-ére minden magyar büszke, mert a márciusi ifjak bátran szembeszálltak az elnyomó hatalommal, és nem félve a megtorlástól, a tiszta szavak erejével harcoltak. 1848 legfontosabb üzenete számunkra, hogy a mai kor történelmi kihívásainak is csak egy olyan nemzet tud megfelelni, mely összetartó, mely megbecsüli közös értékeit és szimbólumait, és nem ijed meg a világ által kikényszerített új helyzettől. Egy olyan nemzet, mely nem csupán alkalmazkodik az Európai Unió követelményeihez, hanem ragaszkodik erkölcsi alapjaihoz, eszméihez, saját és Európa történelmi múltjához és hagyományaihoz. Egy olyan nemzet, melynek tagjaiban él a haza iránti szeretet, és a haza érdekeinek és becsületének megvédése. Most felkérem a Kamilt, hogy szavalja el a nemzetidőt. Talapra magyar. Ki a haza? Itt az idő. Most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés. Válaszatok. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak. Ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk. Ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz. Méltó, régi, nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk.
sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el a Szent Nevet. A magyarok Istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Történt, mert udvari szállítom, Prókai Guszti, aki megígérte, hogy idehozza a süteményt, nem hozta. Kati Ági elrohantak süteményt venni. Így járunk, ha nem mi sütjük a süteményt. Megvan! Megvan? Akkor dupla sütemény van. Akkor kávé és sütemény fogyasztható, és köszönöm nagyon szépen a megjelenést. Nem jött a Guszti. Hát mit tudom én? Azt hittem, hogy ez... Ja, hát te is elkerülted. Van egy vízér nevű ismerősöm nekem.